Üresben van? Nem világít. Nem tudom. Akkor világít. Nyomd meg előre, lökd el magad. Hát ott? Nem. Nem. Le, nyomtad le. Oké, most egy nagyon picit most próbálod meg. Nem, üresben van, mutatja. De akkor? Erősöd a hírtet. Ne rúgj egy kicsit! Hülye vagy? Én nem rúgottam, nem lehetett látni? Wow, hogy világít a hátsó lámpa! Jaj! Üres! Nem Na, találd egy sebességet. Mindjárt egy kerék. Mindjárt, mint a rendőre csapja. Ja.